mai avató ünnepségünkön. Amikor föléptem, akkor néztem, hogy egy kicsit a dobogó van itt, mert akkor, amikor legutóbb itt voltunk az épület mellett, akkor szintén egy sajtótájékoztató vonatkozásában voltunk itt, és akkor csak egy államról beszéltünk, hogy a Pepita épülete megújulhat. Akkor arról beszéltünk, hogy egy civil összefogás bontakozott ki. És uraim, kedves barátaink, tisztelettel köszöntök mindenkit a mai ünnepnapon. Amikor ide igyekeztem, akkor azon gondolkoztam, hogy mi lesz a Pepita. Az, hogy mi volt a Pepita, azt sokan tudjuk. Ez még a fiatalkorunk vagy zsengekorunknak az időszakára tehető az időszak. De hogy mi lesz a Pepita, arra gondoltam ma reggel, hogy valószínűleg ez egy kis szimbólum, valószínűleg ez egy jelkép lehet, hiszen ennek a nagy országgyűlési választókerületnek a szívében van ez a kicsi épület, és annyira szimbolikus, jelképes és szép üzenet az, hogy az itt élő, a környéken élő emberekből elbúválódott közösségek voltak azok, akik először azt mondták egy-két évvel ezelőtt, hogy nem jó ez így. Néhány hónappal ezelőtt sokan voltunk itt, sokan dolgoztak azért, hogy itt ne olyan állapotok legyenek az EKF városrész közepén, ennek a városrésznek a szívében, amilyenek voltak vagy évekig, évtizedekig sajnos. Ilyen örömmel és ilyen lelkesedéssel és ilyen bátorítással adom át nagy tisztelettel, és köszönöm meg mindenkinek az ebben befektetett munkáját, és áldja meg mindnyájukat. Minden értelemben azt lehet mondani, hogy olyan épület megújításáról beszélhetünk, ami műszaki értelemben is katasztrofális állapotban volt, és hát funkcionális értelemben is katasztrofális állapotban volt. Tudjuk, hogy mire használták az erre járók ezt a területet korábban. Akkor, amikor a kulturális fővárosprogram beruházásai elkészültek, illetve azt terveztük, mindig azt mondtuk, hogy a folyamat nem áll meg. Akkor, amikor átadásra került 3 évvel ezelőtt a Kodály Központ, akkor ugye mindig az volt a kérdés, hogy és mi lesz a Balogánnyal, és mi lesz ezzel a területtel, és akkor mindig azt ígértük, hogy meg fogjuk találni azt a funkciót, azt a szerepet ennek a háznak is, illetve ennek az egész területnek, ami alapján nem fog az idők végezetéig ilyen nagy kontraszt ezen a területen látszódni az új épületek és a régi területek között. Ja, megint. És most úgy álljon. Akkor egy olasz projektet Én fogom, és ti vágjátok. hárman vágjuk szeretni. Az érdekes lesz. Fogd ide azt, hogy nem most így. Nagyon érdekes point mondtam volna, hogy fogd meg azt Köszönöm szépen, én kaptam a legnagyobbat. Mindenkinek van? Ilyen. Most megyünk köszönjük szépen. És most meg Dóri. Jaj, köszönöm szépen! Köszönöm! Már volt valami, és a Balokány név, ez is egy műsorszám, megrendeltük a retro hangulatot. Tehát a Balokány név, ugye ha jól tudom, akkor ez Balahany, valami ilyen volt, valami hasonlónak hívták a törökök annak idején. Látják, már látható a Pécsi Veteránis Autó és Motorbarátok Egyesületének járművei. Bárkinek kinyitják a motorház közelet, hogy a gyerekek be szeretnének ülni, gondolom nincs akadálya.
Köszönöm.